Sziasztok, kedves csoporttársaim! Lassan elérkezünk a húsvéti ünnephez. Erre az alkalomra készítettem nektek ezt a képet. Fogadjátok szeretettel, majd még hozok. Tehát nem ez lesz az első húsvéti képem. Igazándiból húsvétig már nem szeretnék másfajta leckét készíteni. Azért így fokozatosan fogom majd elkészíteni 3 darabot, vagyis 3 darab képet. Tehát kezdjünk is hozzá, veszünk egy lapot. Én ezt a kéket fogom most elkészíteni. Ebből behoztam ugye a kéknek a kellékeit, lesz benne a tojás, ezeket lehet cserélgetni, bármit ide lehet rakni, tehát ez nem probléma, csak itt azért ebből vegyünk anyagot, az azt jelenti, tehát megkettőzöm ezt az enyémet, és akkor a felsőből veszek anyagot. Tehát az mi azt jelenti, hogy a sötétet, tehát a sötétből sötétet, most itt nekem be van jelölve, ne teljes vagy sötétet vegyünk, jelöljünk ki egy színt, mondjuk egy helyet, és akkor onnan vegyünk. Például innen vegyünk, és akkor az lesz. Ott most itt ugye a rózsaszín helyébe egy nagyon halványat készítünk, akár ide koppintunk, ez itt nem lett a legjobb, mert kékes lett, de lehet, hogy nem tudom, majd meglátjuk, hogyha berakjuk. Tehát itt azért próbáljunk a fehérből minél világosabbat rakni. Tehát így néz ki. Most ezt öntsük be bármilyen, nem most nekem ez a vörös van itt, de nem probléma, legalább látjátok, hogy mit is tettünk. Na tehát itt van a képecskénk. Itt van a képecskénk. A következő dolgot tesszük. Most itt én itt sötéttel készítettem, de nem úgy szeretném, most egy világos színt fogok majd rakni bele. Először is fogjuk ezt a kis virágocskánkat, másoljuk, beillesztjük. Beillesztjük, el kell dönteni, hogy melyik lesz középet. Én itt ezt raktam középet, nem tudom, meglátjuk, egy kicsit döntjük, szabad átalakítással, ugye? Itt azért próbáljuk ezt eldönteni, így, mondjuk így. És akkor ide felülre rakjuk. Hogyha nem akarjuk ekkora szárat, akkor nem rakunk, tehát le is lehet belőle mondjuk itt radírozni, mert erre azért ekkora szárra lehet, hogy nem lesz szükségünk. Mondjuk így, ez egy kis ilyen bimbócska. Vagy még talán itt is levehetjük, így. Így. És akkor lehet, hogy most ezt megfordítom, meglátom. Próbáljuk úgy elhelyezni, ahogy én elhelyeztem most. Tehát ez így legyen. A réteget megkettőzöm, szembefordítom egymással, és amikor mindennel készen vagy, akkor ugye itt szembefordítod egymással őket. Egyesítés az előző réteggel, teljesen kihúzott, hogyha lehetséges, akkor itt teljesen kihúzod, rögzítés. Pici maradjon azért el, mert azért nem szép, hogyha nem marad el. És ezzel dolgozunk tovább. Esetleg van olyan, hogy például itt raktam alá zöldséget valószínű, mert hogy ez ebbe nem volt, tehát ami azt jelenti, igen, de most igazándiból nem rakunk. Megmutatom nektek, van nekem egy rózsaszín is, nagyon-nagyon szép, a rózsaszínes is, tehát ezt is el tudjátok készíteni. Na, tehát itt vagyunk. A réteget megkettőzzük, szembefordítjuk egymással, és ide rámoljuk. Így, úgy, ahogy az előbb tettük, tehát szemben egymással. Ezt az alsót még megkettőzzük, meg a hátteret is megkettőzzük, mert erre szükségünk van, és ezt most becsukom. Utána ezt a kettőt egyesítem, feltolom a hátteret, és ezzel is egyesítem. De
mielőtt még, hát nem is tudom, egyesítem, igen, egyesítjük, és amikor egyesítettük, akkor mondjuk neki, hogy szűrők, Isnes Sofaret Filter Unlimited 2, és a spirozagot választjuk, nagyon szép kis kép fog belőle lenni. Spirozag, igen, appli, és amikor minden elkészültél, látod, ez lett belőle, szép kis képecske, kiütöd a fehéret, hát reméljük, hogy könnyű lesz. Ugye az most, hogy kivágtuk a zöldet belőle, tehát most itt könnyebb, igen, kivág. Hát igen, most itt nagyon könnyű ezt kivágni, mert sok benne a fehér, és így az egészet kiviszi. Tehát sorba veszed, és kiviszi. Lehet úgy is, hogy a negyedet elvágod, akkor nem kell kivágni az egészet, de ezt kiviszi, nem kell róla aggódni, hogy nem. Tehát akkor fogod csak ugye a varázspálcával, oda nyomsz, és már is kivitte, kivág. Jobb gomb kivág, jobb gomb kivág, és jobb gomb kivág. Tehát azt hiszem lassan végzünk is ezzel, hát egy kicsit ez babra munka, meg kicsit ugye türelem kérdése, de nekünk az van, igaz? Tehát egy képszerkesztő nem lehet türelmetlen, egy képszerkesztő türelmes, kivág. Na most, amikor mindennel készen vagy, akkor hát igen, ezt most, bocsánat, mert ezt is meg kellett volna kettőzni, mindegy, ezt itt kinyitom szépen. Na most így néz ki, nagyon-nagyon szép, sokkal mint, mert ezt nagyon sötétrenek véltem, ott nem tetszik. Szabad átalakítással így összehúzzuk egy kicsit, ami az azt jelenti, hogy oké, és kihúzzuk ide a szélére réteg méretezéssel, ami azt jelenti, hogy az arányok megtartásából kivettük a pipát, és rögzítjük, hát igen, ezt lett belőle, ez történt vele, még akkor mondjuk neki szűrők, torzítás, ellipszis, és meglátjuk, mi lesz. Igen, egy nagyon szép valamit kaptunk, ami azt jelent, igen, akkor a virágot szintén megkettőzzük, de az előbb itt meg is lehetett volna kettőzni, és szépen ide rakjuk. Tehát így néz ki. Most ezt megint megkettőzzük, hogy legyen egy egyesünk, a felső kettőt egyesítjük, igazándiból, hogy mondjam nektek, tehát ez itt alul van. Ezt a kettőt egyesítjük, tehát a virágot és a spirozagot egyesítjük, marad. Ezt becsukjuk egy kicsikét. Még dolgozunk rajta, ami azt jelenti, hogy akár így is dolgozhatunk, vízszintesen és függőlegesen is. Hát nem tudom, hogy hogyan, de szerintem függőlegesen sokkal jobb lesz, ha megfordítjuk most ezt, és itt kicsinyítsük le. Az azt jelenti, hogy vagy szabadon, vagy réteg méretezéssel próbálod, hogy kitöltse a teret. Hát igen, hogy kitöltse a teret. Na most itt nagyjából csak még egy kicsi réteg méretezéssel erre elhúzom, hogy növeljem, és akkor megfordítom, így megfordítom. Igen, a réteget megkettőzöm, átdobom a másik oldalra, és itt is ugye ide rámolom. Próbálom azt, hogy a virágok legyenek benne, egyesítem az előző réteggel, ugye a háttér felett vagyunk. Az átlátszatlanság, hát 20-as szoktam csinálni, de ha nem elég, akkor legyen 10-es, egyesítés az előző réteggel, és itt a degradéval, vagyis a szintgravírozással, pozitív vagy a negatív domborművel csináljuk. Hát nem tudom, hogy kinek melyik tetszik, nekem mindegy. Utána, amikor mindennel készen vagy, még egy nagyon picit mérsékelt, kétszer domborítod.
Utána kinyitod ezt a felső dolgot, látod, hogy megcsináltuk az alsó hátteret, készen vagyunk felül is, elhelyezzük középre, remélem, hogy középet van, és utána berakjuk a kellékeket. Igazándiból nem csinálunk mást, ez egy nagyon szép kis ugye, képecske lett, szebb lett, mint az előző, szerintem. Igen, és akkor belerakjuk a kellékeket. Én szerintem tegyük ezt a húsvéti tojásocskát, igen, megnyitás, és akkor hát nem tudom, hogy ezt a nyuszit rakjuk-e, vagy melyiket. Tehát több fajta létezik, hogy melyiket rakjuk be. Megnézzük a többi dolgot. Van a barika, kétfajta birka, van a fehér nyuszi, nagyon klassz, és nézzétek, tehát itt ez a lehetőség van. Tehát van a fehér nyuszi, ami nagyon kis aranyos, szép, másolás, beillesztés, hát ide rakjuk, ugye? Megnézzük, hát ez inkább rózsaszínbe való ez a nyuszika. Megnézzük, másolás, beillesztés, a tojás, de hát ezt ide alulra rakjuk. Hát, és akkor megfordítjuk, mert ugye ez le van itt vágva, de lekicsinyítjük szabad átalakítással, és igazándiból egy 70-re, és ide alulra berakjuk. De rakhatod felülre is, ahogy te szeretnéd. Megnézem, hogy a képemen hogyan is van ez rakva. Ez ide alulra van rakva, de rakhatod feljebb is, és rá a nyuszikát, vagy, hogyha nem tudom, hogy néz ki jobban, igazándiból muszáj ide rakni, és akkor a nyulambulamot pedig így rakjuk, tehát azt így a virágra. Mivel ide írunk, tehát arra is ügyelni kellene, hogy tudjunk írni. Ami azt jelenti, tehát, hogy igen, hogy tudjunk írni. A következő dolgom az lesz, hogy én hoztam benettek ide tojásokat. Ezt majd feltöltöm a csoportba. Ezeket vagy kivágod így, hogy fogod a poligonnal, és fogod, ugye ez mentén kivágod. Ezt itt nagyon könnyű lesz kivágni, de máshogy is lehet, és beilleszted ide. Most itt beillesztetted, máshol így, hogy is lehet a következő dolog. Fogod a kijelölést, a köröcskét, és az ilyet ki tudod így jelölni, nézzétek. Tehát ezt ki tudod így jelölni. Nézd, látszik, hogy jelölted ki. Nagyon szuperül ki lehet. Mondod neki, hogy másolás és beillesztés. Egyenként beilleszted a tojásokat. Ami azt jelenti, tehát itt a virágocska, igen, tehát a tojások, a virágocskát ide rárakjuk, szerintem így, nagyon szupi, és hát nézzük, tehát a kék képünket hova tettem, elrámoltam valahova, pillanat, mindjárt meg lesz, igen, tehát nyuszika, kék képünk, tehát itt a tojások itt a virágon belül vannak, de most nem belül rakjuk, hanem kívülre. 3 tojást helyeztünk el, a réteget megkettőzzük, akár még vághatunk is ki. Amikor kijelölted, akkor például vághatsz ki egy másikat is, mert ez a kijelölés ez él. Akár ide rakod, csak itt már ugye változtatni kell egy nagyon picit rajta, így összehúzni, és akkor másolás, beillesztés, és akkor nem lesznek egyformák a tojások, ez nagyon fontos, hogy ugye a tojások ugye ne legyenek egyformák. Meg is fordíthatjuk őket, nagyon szépek, igen, és akkor itt. Tehát ez itt a tojás. Húsvéti tojás, akár egyesítés az előző réteggel,
egy nagyon picit lekicsinyítem, egy 10-zel, és oké. És már is kész van, szerintem nem kell rátenni sok mindent azért, mert hogy ne legyen nagyon. Tehát én azt gondolom, hogy ezen sok minden van, esetleg még egy fehér csirkét rakhatnánk ide, ha van. Igazándiból nem kerestem, mert ide nem raktam be, a barit tudnám még betenni, ezt a birkát, meg a másikat, mert ezek itt vannak nekem. Hát megnézem, hogy ezzel mit tudunk csinálni, ez ilyen pici aranyos bari. Beilleszted, igen, tehát ez egy kicsit nagy, akkor lekicsinyíted szabad átalakítással. Igen, de azért ügyeljünk arra, ugye ez a nyuszi, ez még lehetne kisebb is, tehát itt nézzük, hogy a tojások alá rakod a barit. Na most ügyeljünk arra is, hogy hogy ki tudjuk írni, hogy áldott húsvéti ünnepeket, tehát nagyon-nagyon figyeljünk arra is. Hát ez így lehetne még kisebb is, tehát itt mindjárt egy pillanat, tehát ez itt lehetne kisebb is, szabad átalakítással akár lekicsinyítjük még kisebbre, és akkor kisebbek lettek. Na most utána most itt a barit is, persze. Tehát akkor kicsinyítsük csak le a barikánkat, hát egy 5-tel jó, és akkor most itt a tojások alá helyezzük, és már is jó lesz. Szerintem nagyon aranyoska, nagyon szép. Hát azt még nem tudom pontosan, hogy most kifér, de reméljük, egyesítés az előző réteggel, és mindent egyesítünk. Amikor mindennel készen vagyunk, akkor írjuk rá, hogy áldott húsvéti ünnepeket kívánok szeretettel, és most itt világosan írtam, de most nem világosan írom, hanem, tehát kijelölöm magamnak a színt, mondjuk ez lenne az, lehet sötétebb is, igen. Igen. Ünnepeket, nagybetű kívánok szeretettel. Hát és akkor beírod utána még majd a nevedet, de az külön szerintem. Én ezt úgy csináltam, megmondom nektek, hát nem tetszik így, megmondom nektek, tehát a kívánok szeretettel azt külön csináltam. Ez itt a hatásoknál a körvonalba betettem a pipát, és akkor oké. Tehát ezt külön csinálom, mert azért, mert nagyon nagy a hézag. Igen, és akkor saját nevedet írod ugye alája, saját nevedet, tehát ez is, lehet, hogy ezt se kellene beírnom, bocsánat, tehát itt a kívánok szeretettel, és most írod a saját nevedet. Igen, azért, mert ugye nagyon nagy a hézag közöttük, és így nem lehet. Tehát ide nagyon szuper, egyesítheted is, konvertálni kell mindet, mert különben nem tudod egyesíteni, és akkor egyesítheted az előző réteggel. Na most, hogyha szeretnél például konstellációnt rá, vagy ilyen csillogást, akkor a PNG-ket kihagyod az egészből, ami azt jelenti, hogy a PNG-ket kihagyod az egészből, hogy csak a háttérnek adsz ilyen csillogást, és még esetleg a virágnak, a nyuszinak, a tojásoknak és a báránynak nem.
a virágnak, tehát a nyuszi tojásokat és a bárányokat külön tedd rá, akkor ez a csillogás nagyon szép lesz. Én most már ezt itt, és még ugye, tehát ráírtad a nevedet, meg a Vicuska tutoriált kellene még ráírni, és már is készen vagyunk, igen. Igen, hát azt valahova ide oldalra, szabad átalakítással konvertál először, utána pedig szabad átalakítással lekicsinyített, hogy ugye oda elférjen, még annyi ott kell neki egy kicsi keret. Na most én azt csináltam, egyesít az előző réteggel. Na most én azt csináltam, hogy ennek adtam keretet, szűrő, keret, 3D-s keret. És amikor adtam neki keretet, a réteget megkettőztem, ezt lekicsinyítettem szabad átalakítással 90-re, és akkor itt is húzkodtam. Hát én szerintem itt rétegméretezésre így húzom ki, meg itt is kihúzom, ugye. Hát itt is jó lett rögzítés, és az alsónak mondom, hogy szűrők, tompítás, erősebb elmosás, ami azt jelenti, hát itt játszadozhatsz vele, tehát hogyha nem akarod, hogy annyira elmossa, de én félig ezt ajánlanám, tehát inkább akkor legyen ez 25-ös ez az elmosás, és itt egyesíted az előző réteggel, és amikor mindennel készen vagy, mindennel, akkor ennek is adsz egy keretet esetleg kívülre, és már is egy szép képet kaptunk. Tehát itt van, már is egy szép képet kaptunk. Hát itt van, megmutatom nektek ezt a rózsaszínt is, ezt Rozika készítette, nagyon szép. Szerintem ezt is fel lehet tölteni, feltöltöm majd a csoportba. Tehát nagyon-nagyon szép mind a kettő. Mindenkinek nagyon kellemes húsvétvárást kívánok, és amikor eljön a húsvét ünnepe, akkor pedig nagyon kellemes húsvét ünnepeket kívánok. Mindenkinek sziasztok!